Üres cukorrépást láttunk, Szentesre menet. Nem tudom, hogy még napközben visszajön, valószínűleg inkább éjszaka. Egy következő videóban visszafelé várjuk a MD motot, amely permetező vonattal fog érkezni Hódmezővásárhelyről. Tartsatok velem akkor is, sziasztok! És akkor a heti videózásnak vége is, péntek révén. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videóim. Ismét csak arra kérlek, hogy dobjatok egy lájkot, ha nem iratkoztatok fel, iratkozzatok fel. És remélem találkozunk egy következő videóban. Jó hétvégét mindenkinek, nem tudom mikor megy ki a videó, de érezzétek úgy, hogy aznap. Sziasztok!